én magam nem voltam betlenes, tehát diákként nem láttam annyira a helyzetet. Viszont a tantestületnek legalább az 50%-a itt végzett. Ők biztosan tudják, hogy miért jöttek ide később munkavállalóként. Hogy valószínűleg jó lehet a Betlenbe járni, azt igazolja az a tény is, hogy nagyon sokan idehozzák a gyereküket, keresztlányukat, unokájukat, sógorukat, stb. Tehát a rokonságot, egész betlenes generációk dolgoznak már itt nálunk. Napjainkban a szakmai tudás mellett nagyon fontos a jó nyelvtudás is. Ezért is jöttem ebbe az iskolába, ahol magyar-angol kételytársi nyelvi szakra járok. Ebbe az iskolába járt már nagypapám is, aki igazságügyi könyvszakértőként és okleves könyvvizsgálóként dolgozott. Majd ide járt édesanyám is, aki közgazdasági osztályban tanult. Ebben az évben fogok érettségizni, és szeretnék közgazdasági szakirányban tovább tanulni. Ha most magam megpróbálom egy diák szerepébe képzelni, akkor miért szeretnék ide járni? Elsősorban azt gondolom, hogy azért, mert használható és piacképes tudást ad ez az iskola, olyan képzettséget, olyan szakképzettséget, amivel középfokon is munkát lehet találni, illetve jó alapokat teremt a továbbtanulásra. Városszerte azt gondolom, hogy a Betlen arról is nevezetes, hogy magas színvonalú a nyelvi képzés. Tehát ha később valaki mégsem a közgazdaság területén helyezkedne el, hanem akár a humán, akár a reáltudományok művelőjévé válik, a nyelvtudásával mindenképpen hasznos útravalót vihet magával. 为什么我会来到 Betlen？ 是因为这是一个德布勒森政府和中国内蒙古自治区政府的一项伟大的文化交流的合作项目。然后我作为志愿者来到这个学校，然后在这里致力于汉语班的教学工作，我感到非常的荣幸。然后也希望能凭借我自己最大的努力，为这项事业做出一份贡献。So, I teach them English. Ők tanítani magyarul nekem. Persze, hát az iskola nem csak a tanulásról szól, és általában a diákok nem feltétlenül a tanórák hangulatát viszik el magukkal a jövőbe, hanem szól azokról az élményekről, amiket diákként itt össze lehet gyűjteni. La bella vita, it's a beautiful life, so let it in your heart. La bella vita, it's a beautiful life, no matter who you are. Oh. Gyere te is!